Üdvözöllek Libanonban! Mai úti célunk az Anjar Citadella, de előtte nézzük meg, milyen is valójában Libanon természete. Sokan a Közel-Keletet és az arab országokat automatikusan a sivataggal azonosítják. Libanon azonban egészen más arcát mutatja. Zöld hegyek, mély völgyek és látványos panorámák kísérik utunkat egészen Anjarig és vissza Bagdadba. Utazás közben időnként olyan katonai ellenőrző pontokhoz érünk, ahol le kell lassítani, esetenként pedig egy pillanatra meg is kell állni, mielőtt tovább haladunk. Zahléban, a Krum kávézóban pihentünk meg egy kávéra. Az ilyen helyek miatt szeretek Libanonban utazni. Ez nem egy megszokott kávézólánc, hanem egy családias, egyedi hely, ahol házi készítésű finomságokat és helyi gyümölcsökből készült különlegességeket kínálnak. A teraszról ráadásul gyönyörű kilátás nyílik a környező tájra. Most a Beka völgyében autózunk, amely Libanon egyik legfontosabb mezőgazdasági térsége. A földeken sok szíriai munkással találkozhatunk, akik fontos szerepet játszanak a mezőgazdasági munkákban. Libanonban az ilyen fehér szalagok gyakran egy fiatal ember halálát jelzik, és az ő emlékére kerülnek ki. Az Anjar Citadella Libanon egyik legismertebb történelmi helyszíne. A 8. században épült, és egykor fontos kereskedelmi központ volt, ahol több jelentős útvonal találkozott. A romok között sétálva ma is jól kivehetők az egykori város utcái, palotái és középületei.
Hello from Anzsár. Beautiful. You should come here. Anzsár különlegessége, hogy nem római vagy föníciai romváros, hanem az iszlám történelem korai időszakából maradt fenn, ami ritkaságnak számít a régióban. Nem véletlen, hogy a hely az UNESCO világörökség része. Arak. One. My water. Cheers, habibi. A táj azért változik ennyire látványosan, mert folyamatosan változik a magasság is. Körülbelül 900 méterről indultunk, felkapaszkodunk 1720 méterig, majd a hegy túloldalán ereszkedünk vissza Bagdad felé. Útközben nem csak a kilátás, hanem a növényzet, a táj is változik.
Remélem, hogy tudtam újat mutatni ma is Libanonból. Ez egy meseország, ahogy apukám mondaná, tele kincsel, az építészet, a természet, a programok, különböző lehetőségek. Tényleg ma úgy voltam vele, hogy nem szeretnék videót készíteni, hiszen még Magyarországról is van épp elég, még novemberből Spanyolországból is, sőt még előző évről is Libanonban, de mindegy. De egyszerűen hihetetlen, annyi minden van. Az utakon láttátok, tényleg az úti célnál is, ahova megyünk, ez egy nagyon gazdag ország a kismérete ellenére. Úgyhogy remélem, hogy ma is tetszett, amit hoztam nektek. Ne felejtsétek el lájkolni, iratkozzatok fel a csatornámra, és remélhetőleg találkozunk következő alkalommal is. Bye bye! Bye bye. See you next